Sziasztok, gyerekek! Ha rám hallgatsz, azt csinálsz, amit akarsz. Ugye hallottátok már ezt a mondást? Régebben legalábbis nagyon divat volt, sokszor mondták. És olyanok mondták, akik jobbnak látták, hogyha nem keverednek bele a másik problémáiba. Ez lehet óvatosság, lehet közöny, lehet a felelősségvállalás hiánya, hogy nem mer tanácsot adni, mert attól tart, hogy esetleg számon kérik rajta. Lehet egyfajta kibúvó, többféle oka lehet ennek. Tehát vannak emberek, akik nem szívesen adnak tanácsot, vannak, akik meg aztán túltengenek abban, hogy ők mindenáron mindenre valamit véleményt akarnak mondani, és ez még hagyjál, hogy ezt elmondják, de utána még el is várják, hogy a másik ugye azt szerint élje az életét, és ők a másik ember életét akarják élni feltehetően azért, mert az ő életük üres és tartalmatlan. Na most, én is voltam az életemben egy alkalommal egy olyan nehéz szituációban, hogy nagyon nehezen hoztam meg a döntést, és millió okos tanácsot kaptam. De annyi ellentmondó volt, hogy a végén már se tudtam, hogy hol áll a fejem, és akkor elmesélt nekem valaki egy történetet. Ez valahol keleten történt, egy apa és egy fiú elindult a városba a Szamárháton, az apa ült a szamáron, a fiú mellette jött, és szépen vendegéltek befelé a városba, és egyszer csak jön velük szembe valaki, és azt mondja az apának, hát nem szégyelled magad, ott az a szegény gyerek, apró lábaival sokkal nagyobbakat kell lépnie, mint neked, és te fölnősz a Szamárháton, ő meg ott fut, hát nem az lenne a helyes, hogyha ő ülne rajta. Hát azt mondja az apa, igaza van tényleg, hát akkor leszállt a lóról, fölültette a fiát, vagy a szamáról fölültette a fiát. Alig mentek egy negyed órát, fél órát, megint jön szembe valaki, és ráront a fiúra. Apád nevel, apád életét végig dolgoztál, érted? Neked még fiatal és egészséges a lábad, és te hagyod, hogy a apád melletted gyalogoljon, te meg ott pöpözkedsz a szamáron. Hát, mit csinálni? Az apa azt mondja, ez tényleg eléggé lehetetlen dolog. Hát fölült a fia mögé a szamára, és ketten mentek. Erre jön egy ember, és azt mondja, hát micsoda lelketlen emberek vagytok, hát hogy vagytok képesek ketten ülni a szamára, eltöritek a derekát, hát ez lehetetlen egy állapot. És az ember azt mondta, hogy jó, ennek tényleg igaza van, és leszálltak a szamár mellett, és ketten vezették a szamarat. Erre megint jön valaki, és azt mondja, hát ti normálisak vagytok, ott a szamár, és mellette gyalogoltok, és akkor elmondta, de hát először, amikor én ültem, az volt a baj, a fiam ült, az volt a baj, mikor ketten ültünk, az volt a baj, és azt mondta neki az illető, hogy ja, hát akkor miért nem veszitek a nyakatokba a szamarat, és viszitek be úgy a városba. És a nyakba vett szamár annak az embernek a szinonimája, aki mindenféle tanácsra hallgat, amit mondanak neki. Nem baj, gyerekek, hogy adunk tanácsokat egymásnak. Az se baj, hogyha megfogadjuk másoktól. De az a tanács, az mindig akkor lesz az enyém, ha az visszhangzik bennem, amikor azt mondja, aha, tényleg, ez így igaz. Ne azért fogadjak el valamit, mert a másik mondja, és akkor ő biztos okosabb nálam. Nem biztos, hogy ő jól látja a helyzetemet, de az is lehet, hogy ő kívülről jobban meg tudja ítélni. De a lényeg, hogy az mindig bennem visszhangozzon. Én, hogyha problémám van, én nagyon sok barátomnak és ismerősömnek megírom. Múltkor például az álmomat nem tudtam megfejteni, megírtam, egy csomó ismerősnek elküldtem,
és pillanatok alatt jött vissza, és egy olyan jó magyarázat volt, és azt mondtam, így van, ez bennem visszhangzik, ez jó. Ami bennem nem visszhangzik, azt nem fogadom el. És akkor már a kívülről kapott tanács nem is külső, nem meg magamra erőszakoltam, hanem az a sajátom, mert én választottam ki a több lehetőség közül. Tehát gyerekek, jól hallgassatok rám, ha rám figyeltek, és ha rám hallgattok, akkor azt csináltok, amit akartok. Akár hallgattok másra, akár nem. Sziasztok! Hello!